Sziasztok emberek, én Lóri vagyok, és hát elérkeztünk a Mesterem C Skype PvP-nek a 15. részéhez, és itt van velem Plantox, Fox, vagy Bence, sziasztok! itt van 2005 is, Sziasztok! és itt van Bloodred, Sziasztok! meg még kis... még egy haverunk, aki elcsámtól, elfelejtettem a nevét. Mester Csongor. A Mester Csongor 22. A Csongor is itt van, jól van. Ott ez a Mester Csongor 23. Csongi bongi. Vagy? Hazd meg. De te merre mentél öncsizni? Én havas, mert hova mennék? Bazzeg, ne havasra menjél. Én Ja, megyek. ott a föld alattiba menjek. Igen. Persze. Én már inkább nem. Hát inkább én abba mennék először, nem a másikba. Na jó, akkor Hova mentél? Most halljátok, néz rám nagyon a halljátok? Tesco-s kifli. Mindjárt megeszem. Téles, oda jöttök engem fedezni, én cusz nélkül megyek. És Igen. A kifli az jó. Én szeretnék menni, csak én De nem a arról megyek. száraz Tesco-s kifli. Hallod, a száraz kifli vagy a sima kifli? A sima Sima. kifli. Azt hiszem Száraz. száraz. Á, az nem legalább. Ami friss, az jó. De a zene az jó. kezdni. Halljátok, a zene Gyertek az gyorsan jó. helpelni. De én itt vagyok most havason. Hát én is. És hol vagytok, de a föld alattiba jeltek helpelni, vagy oda. Jó. Istenem! Akkor És most menjünk vissza. eljöttem. Megyek, help. Halljátok? Szavazd, de a föld alattiba kell Ott menni. fogsz elégni, te csicska, azért. Mondom, én hogy Én ebben nem szeretnék nagyon beleavatkozni. Hát ebben én sem, mert ott egy kinzer. Gyertek, akkor itt vagyok föld alattiba, aki akar. Én megyek föld alatti. Én Gyertek föld alatti mindenki. Én itt leshifteltem, nyugodtan. Ez ki? Nem is vagyok föld alattiba! Istenem! Jaj, helpeljetek. Föld Á, alattiba- föld alattiba segítség. biztos Oké, egyet megöltem. Ne lövődözzél, büdös genyláda. És gyerekek, hogyha lesz egy kis rage a videóba, Ki van? De Akkor- akkor most ki mondta azt, hogy menjünk föld alattiba? Én mondtam, de egyszerűen ott kempelnek, hogy jó már ti vagytok ott, sziasztok. Na. Akkor menjél, azt fedezünk. akkor menjél be, cseszed, aztán fedezünk. Mit felezünk? Engem? Hát aki enchantol. De Csongor. mit felezünk? De gyertek gyorsan Jövök. befele. Gyertek be. Jövünk. Jövünk. Mindjárt csak hívtam le. Gyertek. Hívtam le egy rohadt kitet. Egy sárkányt, hiszen az van rajtam. Termit. Megölöm, Hol van? meghalsz. Na, gyerünk Csongor. Ez ki? Ja, Az Blood Red, de hagyjuk. jó van. Nem figyeltem a nevét. Vécsóni és a gyerekek, Hídon ott egy csomó cucc. Hídon egy tank, meg egy taszi. Na akkor jöttök enchantolni? én most nem megyek. Nekem nem kell, én csak fedezlek. Én is. Halljátok, így jöttem nagyba, az csak jó geci. Előttem a picsába, azt egyet megöltem. Az kemény. Hallod, a logba előttem az íjamat, azt lelöktem egy diásot. Most ti Ügyes. hol vagytok egyáltalán? Ó, Istenem, hogy lökjél a lovgyerek, atya úrim is. Mi volt a neve? Halljátok? Troy Tök jó, MC Hund. halljátok, tök jó, hogy elmentek. A streamesem igazé. Akkor mondd meg neki, Akkor hogy mondjad szopja le. neki, mert megfogom és megölöm. Halljátok, utolsó mentőrudom, ha valaki Hullott egy megöl, vagy gyerek, valaki aki lelök, él- akkor megbaszom. Hullott a gyerek, akinél 36 OP volt. Na, ezt kisípolni. De halljátok, Péles, gyertek már vissza a föld alatt. Jó. Na, itt vagyok, na, fül Á. alatti. Én is itt vagyok. De nem az a fogom föld kisipoltatni. alatti enchantoló? Föld alatti, ja. Havason? Nem havason vagyunk, hanem Kenyérnél. kenyérnél. Mindenki kenyérnél. Azt az A- mely? Fasz a föld Adok kenyeret, alattiba. geci, tudod, van az a nagy ház, és ott... Gyertek, persze, ki volt-e?
Aztán megnézzük, de hogyha nem is abban a csapatban vagyunk, akkor ne öljük ám egymást. Oké. Á, De hogyha egy csapatba kerülünk mondjuk valakivel, akkor meg a másik kettő is, érted? Ja. Akkor is team tudnak. eventre van. Ó, geci, ide spawnolt le a gyerek! Az a haverom volt! Nem baj, ez megdöglött. Nem baj. Csúnya baj. volt. De Csúnya most volt hol nagyon. vagytok? A kenyéren? Kenyérem. Kenyérem. Anya, Ja. te löktél le, Acsi, büdös ribanc! De most az melyik? Halljátok, 36 FPS-e veszi a most bandikemet használok, de lagmentes. Fú, hallod, ez Ki van a még itt szerver- Skype-on? Hát én, Bloodred, Plantox, Mestercsongor, Mondom, Platfox vagy Bence. Nem Plantox. Bence. Na, akkor Bence, Bloodred, egy gyerek, De bazd meg, Loló. kit? Gyereket. Melyik gyerek? Ó, Akit lelöktél, hülye gyerek. Na, akkor én, Bence, Bloodred és Rég- Mestercsongor. Aha. Meg Vencel. Hát Bencét is mondtam. Az Vence, te hülye a másik. Vencel. Ja. Jön egy Fulencsi, jön egy diás. Az én vagyok. Hát azt hagyjuk, de az Bencel. Azért. Vencel, nem Bence. Ja, ha már fad. Baszom a nevekbe. Na hát ez egy... Várjatok, fedeztek, megnézem hány percnél tart, mert a bandikemmel